Sziasztok, szeretettel köszöntelek megint benneteket. Hát mikor máskor, ha nem most egy jó gesztenyés sütit így karácsony előtt mutatnék nektek, ami nekem nagyon tetszik, szeretem. Lehet, hogy észre is vettétek már, hogy a habos sütiket kedvelem, szeretem. Ez is egy ilyen lesz. Mutatom is, alapja a piskóta, ezzel kezdünk. 6 tojásból készül, és először a fehérjét fogom felverni. Én már ide feltörtem. Egy csipet sót azt mindig teszek a fehérjébe, és már verem is felfelé. Ha ezt felvertük, akkor mondanám, hogy 180 fokra alsó-felső sütésre be van kapcsolva a sütőm, hogy melegedjen, és akkor rátérünk a 6 darab tojás sárgájára, és mi kell ehhez? 6 csapott evőkanál cukor, amit így gondoltam. Egyet mutatok, nekem már ez ki van mérve. Először is ezzel kihabosítom, többit mutatom. Na és akkor 6 tojásos piskóta alapja, a 6 tojás, 6 evőkanál, csapott evőkanál, hogy mutattam a cukrot is. 6 csapott evőkanál liszt kellene, de ez most 4, mert hogy 2 evőkanál ebből most kakaó. Mert ez kakós piskóta lesz. Ehhez egy teáskanál sütőpor megy. Kis kavarás, hogy ne jöjjön a szemünkbe a liszt. Jó, és lassan lehet indítani a gépet. A fehérjével fellazítjuk az egészet. Ha ezzel meg leszünk, akkor mehet is a sütőbe. Amíg sül a piskóta, hamar gyorsan csinálunk hozzá egy pudingot. Na ez lesz a legnehezebb része, ami nagyon hamar megvan. Az a lényeg, egy vaníliás puding por, de ez lehet tejszínízű is, teljesen mindegy. És ezt 3 deci tejjel fogjuk elkészíteni, és egy csomag vaníliás cukor, amit ide öntök. Többi cukor majd benne lesz a krémbe. És akkor 3 deci tejet mértem ide ki, abból egy keveset ide öntök, amivel ezt kikavarom simára. A többit meg felteszem főni. Ezt azért csinálom leghamarabb, hogy legyen ideje egy kicsit hűlni. Jó, ez már kész is van, teszem is fel a többi tejet főni. Ez nagyon hamar megpedződik, már úgy értem, hogy nagyon hamar forni fog. Erre számítsatok, és akkor mehet is bele a kikavart puding. És akkor nem hagyjuk itt, kavargatjuk, mi készen nem lesz. Nem sokára már érezni fogjátok, hogy húzza a kezeteket, tehát nehezebb kavargatni. Attól a pillanattól kezdve már vesszük lejjebb a hőmérsékletet, és már mindjárt kész is vagyunk. Ha kell, feljebb is emeljük, de nem hagyjuk itt semmiképp, jó? Azért csak 3 deci a tej, és nem 5, mint általában, ahogy rá van írva, mert ez most krémbe kell, szóval nem sima puding lesz. És már egész jó az állag, le is kapcsolom, tulajdonképpen most már a hőmérsékletet teljesen. Még egy kicsit kavargatom, nekem még itt tartja a hőt, nagyon picit, de tulajdonképpen ez kész is van. És ha ez kész van, akkor vagy kivisszük a hidegre, vagy csak félrehúzzuk, de hideg vízzel is lehet tenni, jó? Na, 25 percet vett nekem igénybe, előmelegített sütőbe, 180 fokon, alsó-felső sütésen. Körbe lazítom a szélét. És kiviszem hűlni a hidegre. Csináljuk a krémet, közben kint van hűl a süti, és behoztam kintről, már meghűlt ez a puding, amit a főzött krém helyett csináltunk. Én soha nem is gondoltam arra, hogy erre is figyelni kell, hogy ne csak ne legyen túl meleg, hanem hogy ne legyen túl hideg. És nagyon hamar behoztam, tehát egy jó 10 percet töltött kint, 15-öt maximum, tehát ne legyen túl hideg, hogy nehogy kicsapódjon itt nekünk valami. 20 deka vaj, ami itt nekem most van,
és akkor 10 deka cukorral indítok. Lehet, hogy ez elég is lesz, mert mostanában én is már igyekszem odafigyelni arra, hogy ha nem muszáj, akkor többet nem tennék bele, mert a gesztenye is édesített, meg még tejszínhab is lesz benne, és szeretném megkóstolni inkább. Ezt egy kicsit így meglazítom ezzel a porcukorral, és itt fontos, hogy porcukor, nem kristálycukor, mert recsegne a fogunk alatt, hogyha nem ez lenne. A piskótánál lehet másik is, ott nem érdekes, ott lehet ilyen is, olyan is, itt nem. Jó, és akkor 2 csomag, tehát fél kiló összesen, ami gesztenyét felhasználok, és akkor együtt lazítom egy picikét így kézzel, nem sokáig. Segítségképpen egy kis rumaromát is teszek hozzá most, egyelőre egy evőkanállal, és majd még megkóstolom, de lehet, hogy elég lesz. Segít a fellazításba, úgyis belekerülne, és utána a gépet beleengedem. De így könnyen megy, hogy előtte kivettem mindent. Ha a gesztenyét nem vettétek ki, vagy a vajat nem vettétek ki, mindent le lehet nagyfokú reszelőn reszelni, és akkor könnyebb dolgotok lesz, mert ilyen is előfordul, csak mondom, mindenre gondolva, és akkor gépezünk. Hozom ide ezt a puding alapot is, meglazítom. A gesztenyés masszát is meglazítom. Jöhet hozzá az úgynevezett főzött krém helyett lévő puding. Ez még lazítani fogja az állagát. Nagyon finom lesz, meglátjátok. Ezzel együtt verem tovább. És jön a kóstolás. És én ebbe több cukrot nem teszek, de rumaromát még igen. Még egy evőkanállal nyugodtan, aki szereti. És szerintem itt meg is állok. Ezzel még összekeverem, és a krémünk készen is lesz. Közben annyi történt, hogy behoztam a hidegről, most már teljesen meghűlt a süting, levettem, lecsatoltam róla ezt a kis övet, ezt a kis erényövet, és akkor a papírt azért mindenképpen szedjük le. És dolgozhatunk vele ezen az oldalán. Csak visszacsatolom az övet, hogy könnyebb legyen kenni, és akkor mehet rá a krém. De tényleg, akinek gondja van a cukorral, akkor kóstolja már meg, hogy 5 dekával kezdjen, lehet annyi is elég lesz neki, nem kell itt én ám hallgatni, hogy én 10-et tettem bele, mert lehet, hogy 5 is elég lesz valakinek. Inkább úgy kezdjetek, a porcukrot bele lehet kavarni később is, hogyha még hiányzik, jó? Mindenkinek legyen meg a kedve, hogy jó legyen. Ezt a nem kevés krémet eligazítom, nagyon finom amúgy, megkóstoltam. Utána már csak egy habot felverek, készen is leszünk. Utolsó simítások. Én most cukrászhabot használok, 5 decit. Nem az a lényeg, én mit használok, mindenki azt használjon, amit szeret. Ez kész van, ez édesített, tehát ebbe van cukor. Rákenem a habot, de mutatnám előtte, hogy amire hajlamosak vagyunk, és én is, hogy a közepe mindig domborúbb szokott maradni, mint a széle. Erre gondoljunk már, hogy van ilyen hajlamunk, és akkor húzzuk kifelé a széle felé is, hogy egyenletes legyen lehetőleg a krém, de ennyi. Kis hiba, az nem hiba, meg amúgy is, aki készít, az már rosszat nem is készíthet, mert minden finom lesz, és mindenkit megdicsérnék, aki süteményt készít, hogy gratula, mert csinálja. Kész, ennyi. Aki nem ért vele egyet, az jelentkezzen nálam, mert majd adok neki egy fekete pontot. Jó? Ó, finom gyerekek, ez is.
tiszta krém vagyok, meg hab. Nem baj, így kenem. Otthon is így fogtok járni. Nem cicomászkodunk itt jobbra meg balra. Nincsen annak értelme. No. Ez a valóság, ezt kell látni. Szóval ezt elegyengetjük. Ha kihűlt megvágva, megmutatom nektek. Kenés közben szoktam olyat csinálni, hogyha nem úgy megy, akkor forró víz alá, csap alá tartom ezt a spatulát, és akkor úgy kenem, hogy könnyebb legyen. Aki nem akar díszíteni, akkor így is maradhat tökéletes. Ha mégis, akkor lehet ilyen kis tortadarával szórni, ez nagyon szép, de ha ez nincs, akkor lehet sima csokit, bármilyen, ami otthon van, akár sportszelet is lehet, amit ráreszeltek, de ha nem, ha úgy vagytok, mint én, hogy imádjátok a gesztenyepürét, és esetleg mindig tartotok otthon még egy pluszt, mint ahogy én is, nekem is egyfolytában van, akkor lehet azzal is megreszelni a tetejét. Úgyhogy én ezt javasolnám, ha tehetném, de ezért külön ne vegyetek már pluszba, hanem, mint ahogy mondtam, lehet ez naturis, lehet csokidarás, sima, csokireszelékes, teljesen mindegy, amit választotok. Majd mutatom megvágva is. Hát fiatalok, csak nyalakodni tudok, mert nagyon finom. Ugyan a gyermekem vágta fel, nagyon finom. Úgyhogy mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, hogyha elkészíti. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!